Szevasz, szomszéd, én vagyok az. Te hallottad, hogy mi folyik mostanában a hírekbe? Már nem az izzadságunk, te, mert hogy olyan hőség van, hogy én még izzadni se tudok. Hát, mert mire leizzadnék, addigra már meg is száradok. Amúgy se értem, hogy minek mondják be a hírekbe, hogy kánikula van. Hát azt érezzük, meg ha nem éreznénk is tudnánk, mert ugye a kánikulában benne van, hogy kula. A szarul viseljük ezt a hőséget, te. No, de azon nagyon megdöbbentem, hogy nyugdíjba ment az ország legveszélyesebb nője. Hát, mi? Hogy kicsoda? Hát az ország nyunyókája. A DM Cecília. Nem, várjál. Pepko Cecília. Nem, az se, várjál. Megvan a Müller Cecília. Na, tudtam én, hogy ilyen furabót neve van. Hát, a karanténkon még csak az agyunkra ment, most meg már nyugdíjba ment. Mi? Hogy mi ő az ország világ legveszélyesebb nője? Hát nem emlékszel, hogy a karanténkor, hát olyan veszélyes volt, hogy mindig 2 rendőr kísérte a hazugládába, te. Hát, az beálltak így a virágcserép mögé, azt ez a Kaspólédi, te akaratán kívül olyan hülye humorműsort nyomott, te, hogy tényleg attól féltünk, hogy megpusztulunk, te, a röhögéstől. Hát a legnagyobb poénja az volt, mikor azt mondta, hogy a rendelkezésre álló gyógyszerek rendelkezésünkre állnak. Na meg mikor azt mondta, hogy ha 2 utaznak az autóba, akkor az egyikük üljön hátra, a sofőr pedig lehetőség szerint előre. Jó, meg azt mondta, te. Jó, meg hozzátette, hogy ugyanezt tanácsolom a tömegközlekedésekre is. Azért megnéztem volna a buszsofőrt a hátsó ülésről vezetni a buszt. Azért fura lett. De a legnagyobb poénja az volt, mikor azt mondta, hogy szüléskor lehetőleg csak az egyik szülő tartózkodjon bent a szülőszobába. Hát, nem a pászszülések voltak, hanem csak a pászszülések. Hát, anya már be sem mehetett. Hát remélem azért az egyik poénja miatt nem veszik majd el a nyugdíját, mint szegény Aranyosi Péternek a karinti gyűrűjét. Jaj, csak találkozzak a Petivel, megmondom neki, hogy Petikém, gyűrű ide, gyűrű oda, mi ugyanúgy szeretünk, tisztelünk, becsülünk téged. Meg tudod, Petikém, hiába veszi el a férfi a gyűrűjét, attól még ugyanúgy nős marad. Hát, na de legalább a Kapu Tibort végre fellőtték, hát. Szegény ma úgy izgult, hónapokig volt karanténba, azt mindig kérdezte, hogy ma fellőnek, mondták neki fel, Tiborkám, Tibikém, a pizsamát azt lövik fel neked. Hát ma azon gondolkozott, hogy elindul gyalog. Vagy stoppolt volna, te repülőt, hogy elnézést az űr felé megy, egy darabig elvinne. De akkor járt volna jó a Kapu Tibor, ha mávval ment volna. Hát, mert ugye a MÁV most már a késések után kártérítés fizet. Az ennyi késés után több 100 millió kártérítést kellett volna fizetniük a Tibornak. De most már fellőtték azt. Így legalább nem hallotta, hogy beszólt ez a Salgó-Tarjáni zebra suttyogó, vagy suttyorgó, vagy ki a Geszti Péternek. Hát a Geszti Péternek, aki azért már letett valamit az asztalra, te. Mi? Hogy ki az a Salgó-Tarjáni zebra suttyogó? Hát a Güzüke, vagy nem, a Gőzeke. Tudod, aki mindig azt énekelte, hogy szeretem a bőrönd illatát, vagy mi. Mi? Hogy az a Győzike? Na, azt mondta a Geszti Péternek, hogy a Péter már kiöregedett, az csak szeretne Győzike lenni, de nem tud. Hát hogy tudna szegény Geszti Péter Győzike lenni? Hát túl nagy hozzá a szókincse. Hát legalább 140 000 szót el kéne felejtenie. Meg ugye ilyen új szavakat kéne megtanulnia, hogy dicsak, more, jaj, ez nagyon kígyó, hát. Meg másképp hangozna azért a Geszti Péter szájából az I love you, nem? Hogy di, csak, more, tudok énekelni, csak szarul. Di, csak, buksi, bármit teszek, a szapul. Na, de leteszlek szomszéd, mert a mama az is szapulni akar engem, biztos. Na. Úgyhogy jól legyél meg, gyere el az egyik humorestünkre, amikről itt az első hozzászólásban olvashatsz meg, iratkozzál fel a YouTube csatornánkra, vagy mire, ami azt se tudom, mire, iratkozzál fel, mert az nagyon jó. Hát, na. Meg tudod, bemondták, hőség van, úgyhogy figyelj a fokozott folyadékpótlásra. Hát, így fél decinként. Na, jó legyél, szevasz. Jaj, ez nagyon mama, hallod?
Csim meg, fog meg, harap meg a papa nevel adni, inni, aludni, na, fog meg, jaj!